Miért kell összefüggésbe hozni azt a fekete Volgát és a napszemüveges házmestert, aki csak végzi a dolgát? Vagy a fegyveres sofőrt, aki egy országot is elvezet? Vagy a bőrkabátos nénit, akinek mindez élvezet? A szálak összefutnak, mint a tej. Az első ember nekem megfelel, nekem minden jel, minden jel. Értem már, mi az ellenőrben a kis szerepe, de a szocialista realizmus sem a kettőnk terepe. Egymástól függetlenül ismerjük régről, biztos nem ez az, ami majd minket beavat. Látod, a csillagok is lekopnak az égről, mert világítani vajon melyiküknek szabad, amikor megjelenik a főnök, a nap. Látod, a csillagok is lekopnak az égről, mert világítani vajon melyiküknek szabad, amikor megjelenik a főnök, a nap.